Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett személlyel, mit lehet róla tudni, mi történik vele, mi a helyzet, milyen gondolatai, milyen érzései vannak veled kapcsolatosan. Ezekre a kérdésekre keressük ma is a választ. És mielőtt hozzákezdek, elmondom, hogy a leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet, ahol tudunk élőben is beszélgetni, úgy is lehet kérni kirakást, videóban is, és minden mást is találtok a leírásban, úgyhogy ha bármilyen kérdésetek vagy valamilyen inspirációtok van a videóval kapcsolatban, akkor ott megtaláltok mindent. És akkor kezdjünk hozzá, hogy mi újság ezzel a szeretett személlyel, mit lehet róla tudni, mi van vele, hogy él, milyen gondolatai vannak, szóval bármi, amit kapunk most erről a szeretett szeméről, akinek férfi jelölője van, de tulajdonképpen akár nő is lehet. Ezt igazából ti érezni fogjátok, hogy mennyire illik a helyzetetekre, és ha már itt vagytok, akkor nagy valószínűséggel lesz számotokra valamilyen mondani való a videóban. Lehet, hogy csak egy mondat, lehet, hogy az egész, talán csak a példák, hogy mik történnek a világban, és azt abból én mit tapasztaltam meg, talán ez. De én energiát olvasok, és itt is csak az energiát látom. Méghozzá azt látom, hogy rengeteget gondolkodik. Lehetséges, hogy miattatok töri ennyit a fejét, hogy ti szomorúak vagytok, de az is lehet, hogy ő szomorú azért, mert mondjuk nem lehettek annyit együtt, amennyit ő szeretne, és igazából szívesen beszélne is erről, ha nem lennének olyan körülmények, amelyek őt ebben megakadályozzák. És akkor itt most a betegségre kérnék szépen, hogy mik ezek, amik őt megakadályozzák abban, hogy ő beszéljen. Mik akadályozzák? Lehetséges, hogy anyagi okok is akadályozzák őt abban, hogy a kívánságait megvalósítsa, ami összefügghet munkával, vagy az, hogy nincsen munkája, vagy nem olyan munkája van, nem annyi, amennyit ő szeretne, vagy amennyit ő elégségesnek gondolna, mert itt azt is látható, hogy reményei azért többről szólnának, de arról is lehet itt szó, hogy van itt egy harmadik tényező, egy olyan harmadik tényező, aki akár személy lehet, de bármi más is, betétás is például, ha munkával kapcsolatosan vannak neki problémái, aki hát viszonylag közel áll hozzá, és azért hatással van az ő döntéseire, a gondolataira, az életére, és itt ez még sok mindenki lehet. De akkor megnézzük, hogy mit jelent itt a szomorúság, mit tudhatunk meg azzal kapcsolatosan. Úgy tűnik, hogy azok a biztosnak hitt dolgok, amelyek az ő származásával, vagy a családjával, tehát a származási családjától származnak, vagy erednek azok az életfelfogások, életfilozófiák, amiket ő korábban gondolhatott, azok most nagy változáson mennek keresztül, ami hát nem kis lelki problémát, traumát okoz neki. Olyan, mintha itt
gyökeresen változna meg az életszemlélete, gyökeresen alakulna át azok a körülmények, amelyeket ő úgy gondolt, hogy na hát azt aztán semmi meg nem ingatja, és most lehetnek olyan dolgok, események az életében, amelyeket ez így teljesen kifordít, teljesen megváltoztat. És akkor most az örvendezésre kérünk rá, hogy mi az, amit így megváltozik, miben éli meg ezt a változást. Abban élheti meg a változást például, hogy ő eddig nem volt túl elkötelezett. Lehet, hogy voltak eddig is kapcsolatai, vagy hűséges volt a maga módján a családjához, a társához, az eddigi életében jelenlévő személyekhez, de ez olyan, minthogyha most nagyon megváltozna, mert hogy a vágyai tekintetében nagy akadályokba ütközött, és ez a szívének kedves személyhez volt köthető, és ezek az akadályok elgondolkodásra késztették, és lehet, hogy ezek okozzák benne ezt a nagy szemléletváltást, vagy ezt a nagy megváltozást, vagy a nagy változást, ugyanis ez a szívének kedves személyhez ő nagy hűséggel, kitartással van itt. Úgy érzem most, minthogyha ez számára is meglepő lenne, hogy ő mennyire hűséges ahhoz a személyhez. Mint ahogy mondtam, hogy lehet, hogy eddig is voltak az életében kapcsolatok, emberek, akikhez hát szó-szó, úgy többé-kevésbé azért igazodott és valamennyire kitartott, de most van ez a személy, akit itt a szerelmes nő jelölt, de ez lehet férfi is, tehát nincs kizárva az, hogy hozzá olyan különleges kötődés fűzi, és nem is tudja, hogy miért. Lehet, hogy pont ez az, ami ilyen nagyon elgondolkodtatásra készteti, mert soha nem tapasztalt, vagy korábban nem tapasztalt kitartással is, és kívánsággal van felé ez a szeretett személy. De most megnézzük azt, hogy te vagy az a szívének kedves személy, vagy egyáltalán mit gondol rólad. Tehát a kérdés az, hogy ez a szeretett személy, ő mit gondol a nézőről, a nézővel kapcsolatban, milyen gondolatok jutnak eszébe, milyen gondolatok kötik le a figyelmét a nézővel kapcsolatosan. Ez a kérdés, hogy ennek a szeretett személynek milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatban, ki ő az ő számára, ki az, aki lehetséges, hogy ez egy hármas kapcsolatnak indult, vagy hát valamiképpen egy ilyen féltékenységi jelenethez kapcsolható az, amit ha rád gondol, akkor ez jön neki be. De mivel a középen a házasság van, tehát itt valamelyik őtök mintha kapcsolatban lenne, és vagy pedig ez a féltékenységi vonalat követve, a féltékenység az abból ered, hogy fél attól, hogy
a kettőtök kapcsolata az nem válik tartossá, és kiveszik belőle a szenvedély, a tűz, az, ami most őt erre a nagy elköteleződésre, vagyis hát egyfajta kapcsolatra veled ösztönözze, és ez a félelem is lehet benne, de akkor most megkérdezzük, hogy ez most ez félelem, féltékenység, hármas kapcsolat, mi? Itt tudhatunk meg itt a féltékenységről. Milyen plusz információ jön ezzel kapcsolatban? Mit tudhatunk meg róla? Úgy látszik, hogy ez nagy eséllyel egy váratlan találkozás volt, de ez nem csak egy egyszerű váratlan találkozás volt, hanem olyan, minthogyha a sorsnak is benne lett volna a keze ebben a találkozásban. Kivel volt ez a találkozás? Ez a kérdésem most, hogy kiről szólt, miről szólt ez a találkozás? Lehetséges, hogy a találkozás, ha te idősebb személy vagy, akkor rád vonatkozik, és akkor ez akkor az a verzió, amit mondtam, hogy illetve féltékenység is van benne veled kapcsolatosan, hogy ez a kettőtök kapcsolata az elmélyülhet-e, tartósá válhat-e, hogy megmarad-e a kettőtök közötti szenvedély, vagy esetleg az hát hirtelen megváltozik és eltűnik belőle. De lehetséges az is, hogy itt ez a harmadik tényező, ha egy másik személy hatással van arra, hogy a ti találkozásotok az mennyire tud szerencsésen alakulni, vagy nem tud szerencsésen alakulni. És akkor most a szerencsétlenségre kérnék szépen. Lehetséges, hogy volt szó arról, hogy egy új kezdet indul köztetek, egy új szakaszt indítotok az életetekben, ami előreláthatólag, vagy legalábbis a tervezéskor nagyon szupernek indult, de sajnos nem egészen úgy valósult meg, ahogy terveztétek, vagy ahogy ő vagy te szerettétek volna. És akkor a veszteségre nézzünk most, hogy mit tudhatunk meg arról, miért van itt ez a veszteség. Hát ő nagyon sokat gondolkodik azzal kapcsolatban, hogy mit remélne a szívének kedves személytől, aki hát most már nagy a valószínűsége, hogy te lehetsz. Szóval rengeteget gondolkodik azon, hogy mit szeretne ő konkrétan a szívének kedves személytől, és benne van a félsz is, a félelem, hogy esetleg nem kapja meg ezt, amit ő szeretne. De nem kapja meg. Szerelmes nőre kérnék szépen, esetleg megtudhatjuk, hogy miért nem kapja meg, miért van itt benne ez a veszteségtől való félelem? Talán túlságosan is ő vagy te beleélhetitek magatokat ebbe a szomorúságba. És itt most a szomorúságot inkább módosítanám úgy, mint hogy a negativitásba. Hogy ami meggátolná a kívánság teljesülését, az a rossz hozzáállás, így tudom mondani, tehát, hogy nem a bizakodó, a reményteli, amikor biztosak vagyunk abban, hogy össze fog jönni, hanem a kétségek uralják az életünket, és úgy általában véve. Tehát nem csak ezt az egy dolgot,
hanem amikor úgy általában véve negatív mindenhez az embernek a hozzáállása, akkor nehezen tud egy szép dolog szárba szökkenni. Ez olyan, mint hogyha mikor leégetik a tarlót, akkor hát jó ideig abból nem tud kihajtani egy szép virág, mert alapvetően ott csak üszkös romok vannak, szóval ilyen hamu, meg ilyesmi, és ott nem nagyon tud a virág. Majd később, ha jön a víz, a napsugár, az újrakezdés, akkor lehetséges, de ahhoz már kell egyfajta pozitív hozzáállás, hogy abból aztán virág legyen, és ez itt olyannak érzem, hogy itt hiába van benne ez a vágy a szépre, hogy megmaradjon köztetek ez az a szép kapcsolódás, hogyha egyébként pedig nagyon erős benne a negativitás, úgysem sikerül, sose szokott nekem sikerülni semmi. Miért van ez így, hogy én nekem nem sikerült semmi? Lehet, hogy ti is használjátok ezt, hogy persze, én nekem úgyse jön össze. Na, ezt így gyorsan el kell felejteni, ezzel a hozzáállással a világon semmi nem jöhet össze. Jusson eszetekbe, amit mondtam, tehát egy leégett tarlón nem tud szép virág fejlődni, de egy ilyen éppen lekaszált füves réten bármikor ki tud sarjadni a virág. És nem kell itten nagyon szép, meg gyepnek lenni, lehetnek ott akármilyen gazok, az már nem számít, csak ne üszkös fekete legyen, hanem tehát ne sok negativitás legyen, hanem a semleges dolog is már elég jó. Tehát az a lényeg, hogyha nem szidjuk magunkat, ha nem becsméreljük magunkat, ha nem szóljuk le magunkat, az már elég. Tehát hogyha tudomásul vesszük, hogy ja, ez az élet, és kész. Tehát lehet ez az első lépés, amire átállunk, de az optimális megoldás az lenne, hogyha meglátnánk mindenben azt, hogy éppen miért vagyunk szerencsések. Mert mindig van valamiért szerencséseknek mondhatjuk magunkat. Szerencsések vagyunk, hogy kaptunk kenyeret, olyat pont, amilyet akartunk, nem is száraz, a gyümölcs is szép, amit vettünk, és ráadásul finom is, vagy a tej pont olyan, amilyen ízű, amilyenre úgy vágytunk, szóval ilyen apróságok is már épp elég ahhoz, hogy megváltoztassuk ezt a sötét szemléletünket, és már legalább ne ilyen sötét felhő burkoljon körbe az auránkat, a külsőnket, hanem már ilyen örömteli burok vegyen körül, na hát ehhez jobban tud csatlakozni a mindenség is. Na és akkor megnézzük, hogyha ez a szeretett személy rátok gondol, akkor mit érez irántatok? Ha eszébe jutok, akkor milyen érzései vannak irányatokba? Tehát a kérdés az, hogy ez a szeretett személy mit érez a néző iránt, milyen érzései vannak neki. Mit érez? Olyan, mint hogyha ezek a lapok nagyjából az eddig elmondottakra hajaznának, vagy azt akarnák így kiegészíteni, ugyanis az ő érzéseinél az jött ki, hogy te képes vagy megváltoztatni az ő szomorúságát, a lehangoltságát, a rossz közérzetét, azt a sötét mindent, ami őt körülveszi, ehelyett képes vagy valami derűs dolgot, derűs világot teremteni, ami teljesen újszerű az ő életében. Képes vagy a hiányból bőséget varázsolni, és ő így érez irántad, hogy te vagy a varázsló, a jó boszorkány, aki mindent szépé tud varázsolni. És akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt a halál.
Mit tudhatunk meg róla? Még az is lehetséges, hogy azzal a benned lévő lelkesedéssel, ami, ahogyan te meg tudod élni bizonyos élethelyzeteket, ezzel tudod az ő rossz kedvét jóvá változtatni, vagy ő abban látja a te varázserődet, hogy te képes vagy erre a csodás, pozitív energiáknak a megmutatására. Az előbb mondtam, ez nem olyan nehéz, úgyhogy aki ennek ezt éppen még gyakorolnia kell, hát nyugodtan, mert bizony van, amikor egy szeretett személynek ezek az apró dolgok nagyon nagynak tűnnek, még ha nekünk ez ilyen természetes is, erre föl lehet figyelni, már mint magunkban is lehet gyakorolni, hogy még többet, még jobban ez működjön. És a kevés pénzre is kérnék szépen, hogy mit jelent itt még, mit tudhatunk meg, miért van itt. Lehetséges, hogy ha anyagi problémái vannak, még akár ez is lehet, hogy a hozzád kapcsolódó érzéseiben az is szerepet kap, hogyha neki anyagi problémái vannak. Akkor ez arra ösztökéli őt, hogy maga mögött hagyja a függőségeit, és azokat a negatív vagy rossz szokásait, amelyek mondjuk túl sok veszteséget hoztak az életébe. És ez lehet anyagi veszteség, de lehet ez a veszteség tulajdonképpen barátoknak az elvesztése, a rokonoknak az elvesztése, szóval bármilyen veszteséget jelenthet, és itt ez az üresség most jelentheti ezt is, és vannak emberek, akiknek akár te jelentheted azt is, vagy legalábbis ő így érzi, aki ezt te simán vissza tudod neki, meg tudod adni újra azokat az örömöket, amit ő így elveszített ezeknek a dolgoknak a hatására. Szóval nagyon-nagyon szép érzései vannak veled kapcsolatosan. Most nem a szerelem, tehát nem csak a szerelem az, hogy szeret-e, hanem ez a hitet és reményt tudunk adni a másik személynek, ez legalább olyan fontos, ha nem fontosabb, mint hogy milyen, hogy állandóan mondogassa, hogy mennyire szeret. Ez sokkal nagyobb, mert ezt nagyon kevesen tudják a másiknak megadni, és ha te erre képes vagy, akkor az egy csodás dolog. És akkor lássuk azt, hogy mit várhatunk ettől a személytől, ettől a szeretett személytől, hogy mire lehet számítani a következő néhány napban, egy hétben. A néző mire számíthat tőle, erre vagyunk kíváncsiak. Mire számíthat a néző ettől a szeretett személytől a következő néhány napban, egy hétben? Úgy látom, hogy nagyon mélyen elgondolkodik az otthon, a család, hogy mit jelent valójában, és lehet, hogy azon is elgondolkodik, hogy neked ez hogyan tudná megjavítani a kedvedet, hogyan tudná, vagy az ő kedvét, ez hogyan befolyásolja, mi az, ami ehhez fűződően ezt a depresszív hangulatot okozza nála, vagy amit az előbb láttunk, hogy azt te simán le tudod cserélni, és lehet, hogy úgy tűnik, hogy ezen gondolkodik el a következő időszakban, és akkor itt a gondolatra kérnék szépen, hogy micsoda nagy szerepe van a gondolkodásunkban az érzéseknek,
a feltámadó vágynak és kívánságoknak. Ez most ilyen nagyon elméleti ilyen gondolatokat mutat, de akkor a tolvajra is kérnék szépen, hogy még mire számíthatsz tőle. Hát lehetséges, hogy maga mögött tudja hagyni a hazug ígéreteket, hogy képes lesz úgy beszélni, hogy már nem akar mindenkit és mindent elkábítani, hanem egy valóban őszinte mondatot, kifejezést fogsz tőle hallani, egy olyat, ami az ő tényleges gondolatai, tényleges érzéseit tükrözi, és nem csak ezt a felszínes kelyhek lovagja szöveget. Most ez jött itt, amikor ők csak úgy udvarolgatnak, és úgy mondják a bókot, mondják a szépet, azt, amit hallani akar az ember, fia, lánya, és itt most azt érzékelem, mint hogyha ő ebben a nagy gondolkodásban arra jönne rá, hogy nem is biztos, hogy ennek akkora jelentősége van, mint amekkora jelentősége van az őszinteségnek. És akkor a szomorúságra kérnék szépen. Mert lehetséges, hogy nagyon szeretne találkozni veled, nagyon szeretné, hogyha ezen a találkozáson olyan beszélgetések is születhetnének, amelyektől jobb kedvre terülsz, és nem azért, és akkor itt kapcsolódik ehhez, nem csak azért, mert bókol ezt a frázisokat puffogtató szövegét adja elő, hanem valódi mély érzéseiről akarna beszélni. És hát nagyon remélem, hogy sokatoknál ez meg is történik, mert itt azért látok rá esélyt, itt a mozgalomnak, tehát a valódi cselekedeteknek a lehetősége is erősen itt van. Úgyhogy remélem, hogy lesz erre lehetőség, és remélem, hogy sok mindenkinél történnek ilyen őszinte kinyilatkozások az ő részéről, ami lehet, hogy szokatlan lesz, és hogyha mondjuk nem jön a szokásos bókjával, akkor ne reklamáljatok, mert az azt jelenti, hogy tisztel benneteket annyira, hogy már nem csak azt akarja elmondani, ezeket a bókokat, ezeket a látszatszövegeket, hanem annyira tisztel, hogy elmondja az ő valódi gondolatait, és ez sokkal-sokkal fontosabbnak érzem, én legalábbis, és hogyha erről van véleményetek, akkor nyugodtan osszátok meg a kommentben, hogy ti mit gondoltok arról, hogy melyik a fontosabb, hogy a megszokott dolgokat halljátok, vagy az, hogy esetleg elkezd végre őszintén beszélni, ami meglátjuk, vagy láthatóan más, mint az előzőek voltak. Köszönöm, hogyha itt voltatok, és megnéztétek a videót, köszönöm, ha megírjátok kommentben, hogy mit gondoltok, köszönöm a lájkokat és a feliratkozást, és egyébként mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!